Na, szevasztok gyerekek! Így. Aj, ugye nem kapcsolt ki. Jó. Nos, hoppá. Így. Ja, a lépcsővlog. Már igen nem volt. Nos, én várom, hogy... Kajás vagyok. És én várom, hogy fejezzék be a beszélgetést. Hát, hogy mamám meg a szomszéd, mert várom a kaját, mikor lesz kész. Az ebéd. Mert nyilván mamám főzze az ebédet. És itt az ablakon figyelem, hogy mikor fejezik be. Hát, mamám meg a szomszéd nő is ugyanúgy már öreg. Ők szoktak fél órát is beszélni, egy órát is. Szóval, mondtam, és na. Szóval várom az ebédet. Ja. Hát nem a legjobb kényelmesen, de elmegy az. Még nem nézek a kamerába, de ugye vagyok. Akkor így. De így nem jó. Akkor így. Talán így már jobb. Jaj. Jó, akkor fejezzék meg, kajás vagyok pedig. Jött egy levél amúgy. Miért nem engedélyezem a kommenteket, mert hogy is volt ez. Mindjárt megnézem telón. Így. Telón megnézem. Hát jaj, várjál, azt meg Facebookot teszek be, nem Facebook, hanem ez most a kazán volt a főtés, vagy mi, amiben hallottatok. Nos, itt az e-mail, most benne vagyok. Jött egy üzenet. Aha, most jött egy olyan e-mailem, hogy a Cségós Láda azt írja, hogy csá, Ládához muszáj venni egy kulcsot címmel. Akartam írni, de szerintem már vagyunk ismerősök. Én voltam, nem mondom ki a nevét, és elvére minden Ládához külön kulcs van. Aha, értem. Mert gondoltam, meg kell akkor venni. Mégis az nem gond, mert bankkártyám az van. Az nem gond. Csak pénz kell rá. Nos, mit akartam amúgy az előbb? Azt nem sem tudja. A komment üzé. Nos. Szia Krisztián. Nem fogod már soha sem visszakapcsolni a videókanál kommentelést? Tudom, hogy volt már ilyen témában vlog videód, de már eléggé zavar minket, akik tényleg szeretjük a videóidat. Dolgokat elég lenne letételni, nem? Mert azzal hozzászólással leginkább az igazi rajongóidat büntetése miatt elveszíthetsz jó sok nézőt. Elég sok troll. De velük nem kell foglalkozni. Remélem megfontolod az, hogy legalább reagálsz valamit. Jó háztárolhást. Köszönjük szépen a kommentet. Jó, ki is lépünk. Nos. Így.
Gyerekek, hát nem tudom mi legyen ezzel a kommentes dologgal. Már mondtam már vlogban régebben is, hogy jó volt az elején, amikor még úgymond inkább, hogy mondjam, inkább lenne kevesebb feliratkozom, de legalább azok néznének, akik csak néznek. Ja. És akkor nem csak azok és nézik, akik utálnak, hanem na. Elvileg azok is néznek, akik úgymond nem szeretnek, csak azért néznek, mert ne vessenek rajtam ki, azok a mindenek. Szóval értitek, szóval inkább lennék, kezdeném óra, de inkább ja. Nem tudom. Sokszor eszembe jut ezt, hogy mi legyen a kommenteléssel, meg minden, de még a trollokkal hagyják gyerekek. Na. Így vissza. Már még jó, trollokkal hagyják, mert mondtam már, úgy annyira már nem szabad. Nem azzal van most már baj, gyerekek. Vannak azok a kamus szargesz YouTube kamus üzei gameblogból, akik lopnak. És olyan sok a hülye, tisztelet a kivételnek, olyan sok a hülye, hogy beveszi, hogy az én vagyok, a kamus, én vagyok, és akkor hát van kommentelési lehetőség, te hülye, így írta nekem. De nem is az enyém az meg, ha én lennék, nem kommentelnék, nem tenném ki a kommentet, Leti, talán. Szóval annyira hülyék vagytok, tisztelt a kivételnek, nem igaz. Azért nem én vagyok. Nem én vagyok. Azok a kabusok nem. Lábam. Szóval azok nem én. Nem értem, hogy én nem tudjátok felfogni, azok nem én. És akkor a kabus volnál Gameloop Krisztiánok, kabusok, azok meg írnak akkor, mert az elején úgy volt, hogy írtak kommentet a videóm alá, az akkor sok hülye bevette, hogy az én vagyok, az akkor hát jó, Krisztián, csalódtam benned, ilyen csúnyán beszélsz mindenkivel, stb. Mert mostanában már nem beszélek úgymond csúnyán mindenkivel. Persze, aki felhúz, az nyilván visszabeszélek. De és már úgy, ahogy szerintem megváltoztam, vagy nem. Vagy nem, gyerekek. Na, úgy látom, pont elmentek. Befejezték a beszélgetést. Ez van. Ez van. Elmentek. Elszállni valami. Semmi. Elmentek. Szóval nem tudom, mi legyen ezzel a dologgal. Nem majd még jelentkezik szerintem. Úgyhogy összevágom a videót. Mondszolni magasszal. Vagy nem tudom, mi lesz. Mi ez a kulcs? Tik. Pok. Nos. Ilyen kulcsok mutat a horkertőm. A képernyőn ilyen kulcsgeci, azt mi nem tudom mi ez itt a kijön hogy HDL és akkor ott egy kulcs. Nem tudom mi a fasz ez, na mindegy. Hogy nem tudom, ez a komment. Ahogy mondták a trollok még az mindegy lenne, de szarnám a trollokat már. Hagyják csak. Jó. Most túlélem. De a izék már nem, hogy most ott vannak a kabusok, hogy sok hülye nem nézné meg a profilt, hogy az nem én vagyok, hanem hát az te vagy. Komolyan olyan nem igaz. Az nem én vagyok, na. Mit csinálják, hogy elhiggyétek, az nem én vagyok? Nekem ez az egy van, meg van egy másik csatornám YouTube, ami az a neve Barnák Krisztián másik YouTube csatornájában, de azt már linkeltem is nektek. Na. Szóval
Nem értelek titeket, hogy vegyétek már be, hogy azok nem én vagyok. És higgyétek már el. Ezek miatt nem engedélyezem a kommenteket. Ezek miatt, a kamusok miatt, mert azt hiszik, én vagyok, meg ilyenek. Nem, hogy megnézzétek a profilt, meg hogy na, ez most ha 4000 feliratkozós Krisztián vagy nem. Ha látnátok, hogy annak mennyi van, 60, meg ilyenek, nyilván nem én vagyok. Emiatt nem kommentelést engedélyez, ezek miatt kamusok, akik kitalálták, hogy jaj, csináljuk már kamust, Molnár Krisztián, hát ha idei lesz valami benne, mi? Komolyan mondom. Ha nem lenne ez, hogy ha elhinnétek, hogy azok nem én vagyok, akkor engedélyezném a kommenteket. De így. És akkor mi sokan meg fogtok sejteni, mert hogy azt hiszik, hogy az én vagyok. És akkor... Már nem is tudom, hogy mondjam ezt, már nem tudom jobban elmondani. Az a lényeg, a kamusok miatt nincs komment, nem is lesz. Azok eltűnnének, a kamus Molnár Krisztiánok, csak én lennék. Akkor azt mondom, hogy jó. Majd mondtam a trollokat még úgy, hogy most már lesz, már nem érdekelnek, hogy miket írnak, hogy stb. De a kamusok, hogy ott vannak, és akkor élnek a videóm alá, és akkor sok ilyen meg beveszi, tisztelt a kivételnek, beveszi, hogy hát az te vagy, miért ísz ilyen csúnyán, már megint kezdett Krisztián? Amikor nem is én írtam. Emiatt nincs. Emiatt nem is lesz ennek. Most eltűnnének azok a kamusok. Oké, hogy zetítom őket, azt jó, oké, az meg lehet. Csak, hogy is mondjam, tudnak csinálni 100 millió profilt, és akkor visszajönnek az újra. És akkor már megint ezek a tiltás. Én még nem is akarom olvasni a kommenteket, mert akkor meg kicsit szarul érzem magam, olyat látok. De, te élettelen fasz vagy, meg ilyenek, akkor kicsit bennem van, az akkor... Érted? Úgymond... Na, ennyit akartam. Csöztük. Tapálni. Én tisztóbb vagyok. Na. Tud. Kikapcs. Tuka. No. No. Így. Modo. Nos, mindjárt. Megyünk mindjárt cigizni. Ki adja be. Ha persze, küld el az igen. Ja, megjött is SMS. Bob. Nem tudom, szerintem ez nem lesz jó. Jó, hagyjuk ezt a szal. Nem érdemes vele kilódni. Már megint pólójára kezdve róla. Megint megkapom a ilyen vírus, és akkor Windows telepítés. Hát, hogy... Kikapcs. Hogy is mondjam. Már megint próbálkoztam ezzel a GTR PC-ben, hogy hát ha van már valami. De hát nem tudom. Hülye. Nem tanulok belőle, ezt akartam mondani. Mert... Hát már nem tanulok belőle sose. Jaj, ez csak vírus, bakker. Nem tudom miért csinálom. Annyira akarok már a GTR-t játszani. De most rá nem igen lesz kívülog, mert elkészítem valamit. Mit? Nagy dolog. Ez ilyen nagy dolgok. Tudjátok, nagy dolgot kell edni. Értitek?
jobb lesz most szerintem cigilog. Nem tudom mi. Bassza meg. A kurva életben már megint belenyúltam a kuba. Isten basznál meg. Na. Hát bocs, hogy gyógyát beszélek. Ja. Kapra 2, 20. Sony Vegas. Ja. Ó, bazd meg! Nem sikerült jól, nézd már! Életben. Jó van. Kerülj oda, bazd. Sokszor komolyan még ez jobban fel tud húzni, amikor cigit töltök, amikor begakad. Amikor itt a felénél, vagy a végénél, akkor marad egy ennyi üres hely a hüvelybe. Komolyan még ez jobban felhúz, mint a trollok. Már van már olyan, hogy félből basztam minden. Jaj, csak! És akkor komolyan mondom, hogy ez jobban fel tud baszni, mint a trollok. Pedig nem vagyok másnapos érzem. Nem vagyok, tudom. Mégis nem tudom megcsinálni ezt a töltött cigit. Vagy nem. Na végre egyet sikerül. Végre csak sikerül egyet. Jaj, fel kell vegyetek titeket. Csak kell egy hüvely. Ja, mert a hüvelyen... Bármeg az lezárom a hüvely. Jaj. Felhúzom a hüvelyt. Mert nem is vagyok én hüvely. Na. Hogy csináljam már? Hogy jól legyen nekem is. Aha. Hát ez így kéne, bazd meg, így jobb, mint a tetején, nem? Hogy nem jobb így? Vagy a tetején volt, a hüvelyen az jobb. Mondjátok meg, nem? Nem mondjátok meg. Hát nem tudjátok, mert nincs komment. Nem is lesz komment. Ja, az nehéz legyen. Azért, hogy hát nem. Ilyen nem lesz. Nem van. Egyen meg a dohányt. Elfigyeljétek. Megeszem a dohányt. Megenni ott vagy. Szémi kellene megenni. Hello! Milyen vagyok? Ámá! Nem! Nem tudom, milyen van ebben. Kicsi fiam, mondtam már neked, hogy ilyet ne csináljál. Haver! Haver! Ja. Haver! Milyen vagyok? Gyenge, balond is vagy. Meg... Fasz! Milyen vagyok már? De már hogyan vagy, olyan égós köcsög. Tagadék. Nem vagyok tagadék. Ja, tagadék. Ja, elég volt. Mész fiam. Hát kiköpöm a micsodám. Ja. Minden én is kidoblak. Mert? Hát most miért? Mert? Komoly. Ja. Nekem most el kell intéznem egy nagy dolgot. Ilyen már éltek el, hogy most te elintézel magadon nagy dolgot. Hát, engem. Igen. Téged? Mit érdekel? Sok mindenki szeret. Ja. Még a faszos is szeret, megmondj még magad.
Most mi mondasz ilyen? Hát mert egy fasz vagy. Többhetik. Hé! Ilyen nem szabad mondani. Dehogy nem. Neked bárki mondhat, mert te takadik. Hát de miért? Hát mondtam már, ne legyél már faszfej. Hát de miért? El vagyok mi? Ilyen hülyeségben menne lennétek? Ilyet csinálnék. Hát. Fogalmam sincs. Na, akarnátok ilyen, mégis ez nekem tetszik, hogy csak jobban ki kéne. De már nekem ez is tetszik már. Szóval, ha szeretnétek ilyen, akkor szívesen csinálok. Mit csinálsz? Hát most el kell mennem. Gyere hova fasz? Hát mondtam már, hogy el kell indítani egy nagy dolgot. Ide vigyeljél be, mondd el. Hát most miért? Mi van akkor? Kis fasz. Hát jó. Idén magyar szinkron idején szól meg. Ilyet csinálok már. Nem tudom. Megvesztették. Kablok egyszer. Fotó. Kablok egyszer. Jó, vége a víznek. Vége a víznek. No. Majd leszek. Nem tudom, hogy ez az elveszte még ide, jó? Ja. Hoppáj! Ma vagyok már baszva. Látjátok milyen jó szám? Na. Bazd meg, fáj. Mert nem vagyok én egy falszópó. Szóljunk már oda, nem látszik semmi. Nem látszik semmi. Látszik itt valami. Semmi. Na, ne. Itt a vég. Jó, van tényleg olyanoknak már titeket. No, csöttek. Gyertek. Halló, halló.